Sziasztok! Ákos vagyok, elérkezett az újabb videó, amiben Call of Duty Black Ops 2 multiplayer mód csinál, a testvéremmel most összejött. Sziasztok, én Gameplay vagyok, és csoda folytán a testvéremmel fogunk most videózni. Hát akkor ne is húzzuk a szót tovább, indulni is. Hát mivel én Ákos már láttátok remélem a videóimat, abban én ugye közelharcos vagyok. Hát nem is közelharcos, hülye vagyok, az gépfegyveres, ezért megint az összek a testvérem, meg ugye... Én sniperes vagyok, a mesterlövész. Én általában a legtöbbet fejre szoktam célozni, egy lövésből kinyírni a kacsiveket. Hiat! Ha láttatok az első videómat, a Call of Duty Black Ops 2 Zombie Transit, akkor meglátjuk, hogy most sniperrel mit tudok multiplayerbe. Gyorsan csinálja gyerekek, mert tudjátok, 4 órába bele kell férni, mert az. Ez jó, gyorsan. Bele kell férni 200 gyilkolás, szóval nagyon gyorsan kell ezt végrehajtanunk, hogy meg is legyen. Jó, én kész vagyok. Hello. Ja, igen. Gyorsan, gyerekek, gyorsan. De ne, haladjak, én még meg kell jelentkezni. Észreim. Gyorsan. Jó, és akkor ez itt sniper, a kis fegyvercét megváltoztatjuk össze. KP-ra. Az jó. Lesz egy... Az nagyon jó. Lesz egy ilyen, rárakjuk ezt, és lesz. És akkor mehet is. Hát akkor élvezzétek a killeket. Indulni is. Megnézzük ki lesz a finálként. Hát jaj. Ezt a hajatos pályán vagyunk, ez egy hajón. Ide kacsony szokozott. Hajón játszódik. Csak vár egy kicsit technikai problémák. Cserélni kell a konzol az elemeket. Na hát remélem most jó lesz. Jó. Már jó kis. Kosztüm. Hát a kosztüm megy. Na hát akkor indulni is ketten vagyunk. Ellenség viszont meg 8-an vannak. 9. Én Ákos, akitől már láttatok videót, ő van felül. Még, és akitől még csak kodos zombisudot láttatok, az meg az van. Nem indul jól ez a meccs. Hát ez most nem, gyerekek. Igen. Hopp, már jó indul, gyerekek. Nem mész fel? Hát. Helyezve felmennék. Menjél fel. Tudok föl. Nekik már 6-2. Eddig én 2-t, Ákos 4-es van. Az 5-es ezt a feszítet. Azért nekem is adják ült le. De gyerünk kell, mert gyorsan le kell vinni a 200 pontot, mert aztán nem akarok belőle azt, hogy újra kell venni, mert ugye, hogy már mondtam már, az előző videóm, amit úgy ma csináltam, azt felvettem, és 18 perc, és ugye, hát, mit nem mondjak, nem engedte, hogy feltöltsem. De menjél fel sniperbe. De ne. Azért el kell segíteni. Tessék, sniperbe. Kösz! Ó, átlőttem a fon! Na, ilyen buggok szoktak lenni emberek. Na, gyerek. Ez a bal, hogy ilyen buggok szoktak lenni! Szívesen. Megötted. Akkor lőd ki, bazd meg. Shit! Az meg. Bocs, gyerek, lassú a sniper. Ne akarod az De lassú a sniper, amit fölvettem. Az a faszát, nem mondom. Haha, kis kocsogat menekül. Azt hitted, hülye gyerek. Shit! Nem lövő ki. Menekülj, futok utána, az meg.
Dobtárra van neki ott, nyomapad. Összedobtárodat, barátocskám. Megszedtem kicsit. Ott fújok cigányka, hát. Se, ne Bazd szedj! meg! Ne szedj! Lehát! Zöldött faszát itt szednek. Nagyon mély gyerek. Leraktam a centrit. Centrit. Ne ragnám a... Gyerekek! Na, most egy fegyvert nyitottam ki, amivel most nagyon jól is jártam. Hátról, mert Így beszéltem a kéleket. Az a szarjával. Így van, azt úgy meghacsatoztam. Kihívjam a tankot? Nem kell. Könnyebb lesz. De ne hívd ki. Ez a szentőt jó van. Én hívom ki a tankot. Hallod, gyerek, azt hiszem, hogy egy ellenség van itt. Várjál, valami lő. Egyébként a szentet azt nagyon óvatosan rakjátok le, mert ki tud téged nyírni. Engem is mindjárt kinyír a saját szentem. Hát akkor kicsit repülőgépezzünk emberek. Tényleg nekem már repülőgépet. Beállítottam az előző videóba. Szevasz! Mi? Mi az a soti? Öcsém, szevasz. Várj, itt a sniperes. De nézzel rám, hogy a nézők megnézzék, hogy milyen a sniper. Hogy milyen a izé ember. Mi? A repülő. Ja, gyerek, mindjárt, ja. Gyere ide, izé az. Nézlek. Az. Ő leszedett valami. De látjátok ott. Szóval mindenki magamat, aki nem jött. Kinyit valaki engem. De akkor tudom, mindjárt megfokalni a gépem. Mögé megyek és oda. Na, látjátok gyerekek, ez a repülőgép, ami mindjárt még fog robbanni. Nézzük meg lesz. Még visszajöntem sniper. Az meg. Szerintem volna rakom gyorsan. Buf! Az decsát volt, gyerekek. Nem győztek. De akkor, ha már izolőt rakát. Az mi? Rakják mögé. Kéne mögé egy szentri. Bocs, barátom, hogy meghalsz. És te is, aki ott. Azért van. Az mekkora! Headshot volt. Kéne egy szentri mögé. Akkor szerezzük. Na, végre! Headshot mégis sikerült. Tölts. Tölteni fel. Akkor melkos. Shit! Három ember! És pont az utolsó gyilkol meg. Hát minden gépet rakjál. Mindent? Igen. Akkor jöhet a tank. Ragd le, hogy meglegyen, hát nem tudom hány percünk van, hogy meglegyen a 200. Pont mindjárt kiderül még 6 percünk, hogy meglegyen Az simán. 200 pont. Hát 8 perc alatt csináltunk meg 110-et. Vagy 9 perc alatt 110. Jó, most nem bár gyerekek, nézzük, hogy mit mondatok, és leváltok egy picit sniperrel. Kell segíteni a édes testvéremnek. Ugye, hogy édes, ott az édes. Nem mondjuk így csak kell segíteni, hogy elő meglegyen a 100 és a 200 pont. Nézd, abban az Tehát a gépek azok szedik őket, de nagyon vigyázzatok a centrivel, mert a saját géped is ki tud téged nyerni. Tehát úgy centrizetek. Nem ez a szentri amúgy. De ez a centri. Hozzá kiszállni. Nézd! Hülye, innen nem tudok kiszedni. Köszönöm a sodidat. Valaki ledobott engem. Amúgy az előző videómban egy
csomó embert, kis bicska, tudja miért, Csákányodottak. azzal megöltem meg. Hopp, és ez is az a problém. Come? Shit! Bazd meg, fogom írni. Shit, kill. Sát valahonnan lőnek. Az meg. Az mi? Őt Az megkészült. headshot tudod nekem. Ez headshot tudod nekem, köcsögje. Annál van egy sniper, azt vett fel. Mögülem. Hol melyiknél? Ennél? Aha, vett fel. Ez. Az jó. Hozzá gyírba nagyon gyorsan. Hülye kis gépek. Meg már hülye. Hát Az ez... meg. Na ez. Hol vagy meg? Az mi? Szerintem killedni, gyere le akkor. Ah! Kinyír a szentűz, vigyázzál. Hát igen, észrevettem, az bejön. Nem én voltam, jött bele. De más 50 kill és sürget az idő. 4 perc van, Ennyi? és még a finál killt is meg kell beszélnie minden dolgot. Megvan. Kikilletem. Töld, berak, célozunk. Én megyek itt jó oldalt. Hol fegyver van? 3? Az a legjobb. Ennek a legjobb a Jó, célozat. szerintem infravörös. Na, bazd, sokat érsz. Jövök ki Scorpio-val. What the fucking goes, man? A kicsit fiú a gyerek. Dead Machine. MK48. Ez pont jó neki. Leroljuk a centrit. Centri. Kinek már készít? Hát a béna fajtádat tettük a centrit. 40 kill, 3 percet sem. Nyugít a fegyverem. 200 tölténye. Akkor légy szíves. Pont szar helyre raktam ezt a szart is. Amúgy én most néztem Duci puftolós videókat, évfolyamtársam. Hát úgy hívják, hogyha fel akartok rá iratkozni, hogy kettős pont kis D, szóköz Game Fanatic, a végén K, nem C, és egy pávahajú ember állott napszemüvegben. Na, ő is ilyeneket forgat, csak ő Modern Warfare forgat. Ő is úgy csinál, mint mi. Szóval ő is jó videós. Nem játsszak vissza, hogyha Szentri nyír ki. Az a szar, nem játsszak vissza, hogyha... Látod? Bevoltam. De az... Siccsel innen. Na, mindjárt végzünk is, gyerekek. Hát sürget az idő. Sürget az idő. Gyorsan killeljünk csak. Beölt az S12-t. Na, gyorsan csináld. Csináld magadat. 7 kill, és még... Kösz, ez a sotéznek most. Bazeg, el sem tudok talán sotézni. Az mi volt? Olyan vagyok, hogy a gépe ki lesz a kill. Nem, menjünk szépen, figyelj. Mondom. Buzi gép. Anna, Na hát, gyorsan nézzük meg a finálkilt. Na, 29-szer hattunk összesítve. gyorsan mutassák már. Az én gépemé, ugyebár? Ezt a béna gépet. Hát gyorsan gépecske. Na, hát köszönöm, hogy megnéztétek azt a videót, ha tetszett, nyomjátok a lájkot, iratkozzatok fel, sziasztok! Köszönöm én is, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel. Írjátok, hogy csináljuk a következő videókat, na sziasztok! És kommentbe írjátok, hogy változtassak a halálok számán, vagy a killek számán. Vagy ilyen a sniper. Na, sziasztok!